Na kezdjük. Nagy pillanat közeleg Amerika, így hát az egész világ történetében. A Covid-járvány óta, mintha egyre csak gyorsulnának a történések, és a pörgés nem úgy tűnik, hogy egyhamar belassul. Ebből a szempontból aztán a választás abszolút nem okozott csalódást. Távolról figyelni az eseményeket weirdly szórakoztató, miközben azért elég sziniszter. Több mint 3 éven keresztül csináltak bohócot egy szenilis fénemberből, aki miután egy magából is alapjáraton több ízben bohócot csináló showment legyőzött, megmutatta országvilág előtt is, hogy már nem az a kérdés, hogy csak egy bábe, hanem hogy Holy shit! Hát reméljük, hogy csak egy báb, mert az valószínűleg katasztrofális következményekkel járna, ha ténylegesen egy ilyen inaptember foglalná el a világ vitathatóan egyik legfontosabb pozícióját. America is a nation that can be defined in a single word. I was going to put Miközben a haotikus kampány kísérlete az öregnek gyorsan kudarcba és cringe-be fullad, a 4 éven keresztül szanaszét perelt, újra nekifutó ex-elnökre hótra lőnek, de nem csak simán az életére törnek, hanem a fülét kapja a golyó, mert véletlenül épp elfordult. A szó szoros értelmében hajszálak választották el a történelmet attól, hogy a világ élő közvetítésben láthassa, ahogy Trumpnak a beszéde közben locsan szét a feje. De hát ugye ukrajnai háború, közel-keleti vágóhíd, egy történelmi maffia kormány bukásának kezdete, az életpörgése miatt alig volt ideje a világnak kitérni erre, úgyhogy néhány röpkehét szörnyűködés után ugyanúgy folytatták a pártok és a mögöttük álló érdekek egymás lejáratását. A minimum megkérdőjelezhetően demokratikus jelöltváltás már szinte fel sem tűnt senkinek, és, ha bár rengeteget az új jelöltből sem mutatnak meg a választóknak, azért az öreg Joe bácsinál a kicsi is több, és legalább nem azt mémeli az internet, hogy egy szemmel láthatóan beteg vénember feltehetőleg összefossa magát valami megemlékezés színpadán. De mit múlnak valójában ezen a választáson? Hogy hat mindez ki a mi kis balkán életünkre? És hogy veszi a bátorságot egy random székely Gen Z, hogy a pofáját jártassa róla az internet? Ezekbe a kérdésekbe most nem megyek bele. Nyakunkon a választás, itt van tehát a prognózis. Habár nagyon sok egyik vagy másik oldal által fizetett médium mindenféle mérést publikált a legeltérőbb különbségekkel, és azt súlykolják, hogy nagyon közel vannak egymáshoz a jelöltek, hát nem. Ezt a választást valószínűleg Trump fogja vinni. Az amerikai választások az irgalmatlanul hülye rendszerük miatt igazából maroknyi állam eredményein múlnak, úgynevezett swing states, ahol a pártpolitika a leginkább kiélezett, és gyakran hoznak nagyon közeli, különféle eredményeket. Ezekből Trump nagy eséllyel elviszi Arizonát, Georgiát, Nevadát, North Carolinát és nagy eséllyel Pennsylvaniát is, míg Harris Michigant fogja biztosan behúzni. Persze, ha nem így lesz és Harris nyer, az mindenképp meg fog lepni, és állok elébe a kritikáknak. De őszintén úgy tapasztaltam, hogy ilyen kérdésekben hiába hagyatkozunk fizetett pollokra, próbáljunk független forrást találni. Ez a videó nem befektetési tanácsadás, a tartalma pusztán szórakoztató jellegű, és sajnos jelenleg nem is szponzorizálnak a Next weboldalak. De néhány fogadó oldalra pusztán turistaként is érdemes ellátogatni. A Polymarket nevű kriptoalapú weboldal különösen forgalmas volt az elmúlt évben, a kellemes kezelőfelületén pedig elvetemült politikai fogadásokat lehet kötni. Ha egy fokkal legálisabbat kerestek, mindenképp nézzetek fel a Kászi nevű oldalra, akik büszkék rá, hogy már legálisak az Egyesült Államokban. Egy szó mint 100. Az amerikai választási rendszer még ugyanolyan elbaszott marad, és továbbra is a kisebbik rosszból kell az embereknek választani. Mégis Trump elnöksége olyan begyökereződött bürokrata és ügynöki trónok felszámolására nyit lehetőséget, amire ritkán van példa az Egyesült Államok történetében. Sajnos elsősorban rajta fog múlni, hogy mit kezd ezekkel a lehetőségekkel. Addig is, #Trump 2024. Még bőven van aktuál politikai tartalomötlet a zsebemben, úgyhogy ha tetszett a videó, lájkkal, kommentel és feliratkozással jelezheted, hogy kíváncsi vagy még a pofázásomra. Na csá!